mai rendezvényünk célja az volt, hogy egy népszerű témát, nevezetesen a kvantumszámítógépek által jelentett kockázatot járjuk egy kicsit körbe, és megnézzük, hogy ez milyen veszélyeket jelent a ügyfeleink és hát rajta keresztül az egész hazai, illetve nemzetközi informatikai technológiákra, iparra. A kvantum számítógépek fejlesztése nagyon sok országban hatalmas erőforrásokkal folyik. Ma már elérték azt a szintet a kvantum számítógépek, hogy bizonyos speciális részfeladatokra bizonyították, hogy gyorsabban tudja megoldani a részfeladatot a kvantum számítógép, mint a mai szuperszámítógépek. A legelső lépés mindegyik cégnél az, hogy egyfajta stratégiát alakítsanak ki. Az előadáson elhangzott jó néhány gondolat arról, hogy milyen elvárásokat kell teljesíteni a közeljövőben a megfelelés elérése érdekében.